Végre elolvastuk az Éhezők viadala trilógia harmadik kötetét, és megnéztük a belőle készült 2 filmet is. Hogy milyen véleményünk róla, megtudhatjátok ebből a videóból. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket ismét a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmekről és könyvekről beszélünk, 2 különböző generáció szemszögéből. Hello! Követhettek bennünket mindenféle közösségi médián, ahogy szoktatok, és lájkolhatjátok a videót, ha tetszik, de nem is szaporítjuk tovább a szót, hanem inkább vágjunk is bele a mai témánkba. Az Éhezők viadala könyvtrilógiának a végére értünk, és 3 fantasztikusan jó könyv, és ebből 4 film készült. Ugye nem első alkalom az, hogy a befejező részből 2 filmet csinálnak, igen. Ez már a Twilight-nál és a Harry Potternél is így volt, igen. bevált recept volt. A Twilight-nál is, igen, ott is így volt. És itt is elnyújtották a 2 könyvet, és az 1 könyvet 2 filmé. Bár itt nem hiszem, hogy muszáj lett volna. 4 órás filmet akartál volna nézni inkább? Hát nem, éppen az, hogy nem kellett volna olyan hosszúra nyújtani, szerintem lehetett volna. Egyetértek. 1 film belőle. Picit hosszú volt. Bár dicséretükre legyen mondva, hogy nagyon igyekeztek a könyvnek az utolsó mozzanatait is belevinni. Igen. Tehát ugyanúgy, ahogy a Hobbitból az 1 könyvből sikerült 3 filmet csinálni, jól. Igen. Úgy itt is azt mondhatjuk végül is, hogy oké, az 1 könyvből sikerült 2 jó filmet csinálni. Szenzációs szereplőgárda volt, ugye? Mint az első 2 filmben is. Mondjál neveket. Hát ugye a szokásosakon kívül, akik már az első 2 filmben is ott voltak, volt egy ilyen kisebb Game of Thrones összejövetel. Ott volt ugye, aki Margaery-t játszotta, Natalie Dormer, és Gwendolyn Christie, aki hívták már, Carty Briant játszotta. Ők voltak újak, ezen kívül pedig a Green Bookból ismert Mahershala Ali, aki szintén jó színész, és jól hozta boxot szerintem. Bár én nem őt képzeltem boxnak. Én igen, valahogy. Én is Én box szerepére mondjuk inkább képzeltem volna el Dave Bautistát a Galaxis őrzőjéből. Tehát nekem valahogy ő jelent meg lelki szemeim előtt, amikor a könyvet olvastuk, egy ilyen kigyúrt, nagy darab, kopasz fickó. Kopasz volt ő is. Szerintem a Green Bookból a fekete srác az egy kicsit túl finom vonású volt ehhez a szerephez. Tehát nem annyira hittem el róla, hogy egy kemény harcedzett katona. Igen, mint Dave Bautistáról. Hát mondjuk igen, igaz, mert kicsit olyan keményebb arca. Ő egy ilyen komoly zsoldosnak a kinézetét keltette volna. Na most a sztori az ugye ott fejeztük be az előző részt, hogy Katniss kimentették, viszont Peeta meg ott maradt. 2 másik nyertessel együtt. Johanna és Annie-vel. Igen. Nem csak Johannával, mert Annie-t utána vitték el. Johannával, Enobáriával. Igen. Ők a 2 másik nyertes, akiket ott hagytak a Kapitóliumban. És Annie, Finnicknek a szerelme, őt pedig elvitték. Hát egy teljes föld alatti országrészben találják magukat, ugye? Nem, mint Katnissék. Katnissék. Tehát főleg Katnissnél észre lehet venni az elején a könyvnek is, meg a filmnek is, hogy mennyire tisztára összetört, és mennyire megviselte őt ezt az egész, és mennyire úgy lelkileg kész van az egész viadaltól, meg az egész Kapitóliumtól, meg mennyire egyszerűen tönkretette őt mentálisan ez az egész. És nagyon jól vissza is adta a könyvbe is, az írónő, meg Jennifer Lawrence is, ahogy játszott az elején, az első filmnek az elején. Zseniálisan alakította Katnissnek. Tehát látszott nagyon, hogy teljesen tönkre van téve szegény. A kiválasztott második részében Josh Hutcherson vitte az egészet, mert annyira látszott, hogy mennyire megtörte az egész ilyen... Sok kínzás, igen. Vadászdarázs méreggel kínozták. Ezek ilyen mutáns darazsak voltak, amiknek a csípésük nagyon komoly halucinációkat okozott, és akár halált is, hogyha több megcsípett valakit. Találkoztunk már vele az első részben. Megváltoztatták a jó emlékeit Katnisszel rosszá, hogy mintha Katniss gonosz lenne Peetával szemben. Kínzással és ezzel a vadászdarázs méreggel az eredeti emlékeket úgy megfertőzték, hogy Peeta azt hitte, hogy Katniss egy mutáns, akit meg kell ölni, aki minden nyomorúságának az okozója. Ő azt gondolta, hogy Katniss minden nyomorúságának az okozója, és ezért is történik az ugye, hogy gyakorlatilag elengedték. Igen, azt akartam pont mondani. Hogy is volt ez?
Mentek Gale meg a csapatja, elmentek megmenteni Pete-et, és... Meg a többi győztes meg? Igen, meg a többi győztest is, és azt hitték, hogy most ki kell szabadítsák, de csak elengedték a győzteseket, mert volt egy terve Snow elnöknek. Igen, Gale meg is jegyezte, mikor visszaértek, hogy túl könnyen ment. Igen. És tényleg az is történt, ugye, hogy Pete az első adandó alkalommal Katniss életére tör. És majdnem meg is ölte. Meg akarja ölni, igen, abba a percbe. Nem is tud beszélni utána. Annyira összeszorongatja a torkát, hogy egy darabig nem is tud beszélni, igen. Katnissnek ez ugye óriási nagy trauma. Hát egy óriási sok, igen. Hogy az a valaki, aki őt mindig mindenen keresztül, mindennek ellenére szerette és támogatta, most hirtelen halálos ellenséget lát benne. Igen. És gyakorlatilag ez uralja a harmadik könyvnek a hangulatát, hogy Pítának próbálják visszaszerezni az emlékeit, és hát ő meg próbálja ugye megkülönböztetni az igazi emlékeket a hamis emlékektől. Egyesek azt mondják, hogy az első rész az olyan, mintha csak egy hosszúra nyújtott trailer lenne a második részhez. Nekem konkrétan az első rész jobban tetszett, mint a második rész, viszont amivel nagyon sok embernek problémája van, az, hogy Katniss nem igazán fejlődik, tehát nem igazán látunk karakterfejlődést a második könyvtől a harmadik könyv végéig. Nem igazán lesz ő több, és valószínű, hogy ez is az oka, hogy Josh Hatcherton ennyire átvette a Rivalda fényt Katniss-től, mert ő viszont hatalmasat változik Igen. a részek alatt, és a kis kicsit naív, nagyon jó indulatú gyerekből a végére van egy olyan megtört ember, aki ugye egy adott pillanatban azt mondja, hogy a következő lépés az, hogy öljetek meg. Nem ura a tetteinek. Igen. És attól fél, hogy ártani fog a többieknek. Elszörnyed tőle, hogy mit tesz. Igen, ez nagyon durva volt ez a rész. Mikor ő már szinte nem hogy felállozza magát, hanem már saját halálát követeli. Hogy igen, meg kéri, hogy bilincseljék meg. Igen. Pont azért, mert vannak tiszta pillanatai, de például amikor a mutánsok a csatornában megjelennek, akkor ő úgy érzi, mintha a fejében is azok a mutánsok sziszegnének, szólnának azok, akik végül Finniket és nagyon sok hőst megölnek. Igen. Ami még egy érdekes dolog volt, amit így megjegyeztünk magunknak, mikor megbeszéltük a filmet, hogy ugye Prim meghal a végén, mégpedig egy olyan csapdában, amit Gale talált ki BT-vel. Igen. És Snow elnök az, aki felhívja Katniss figyelmét rá, hogy ezt igazából a 13. körzet vezetője, Coin elnök tervelte ki, mégpedig egy olyan kegyetlen, de mégis zseniális húzás volt a részéről, ami után az egész Kapitóliumban megtört az ellenállás. Igen, mivel egy kapitóliumi repülőből dobták ki ezeket a bombákat. Mi is történt pontosan? Mondd el csak. Az történt, hogy a vége fele Snow elnök azt mondta a kapitóliumiaiknak, tehát az embereknek a kapitóliumban, nem tudom kimondani. Kapitóliumiak. Igen, nyelvtörő. Azt mondta az embereknek, hogy mindenki oda mehető hozzá az elnöki rezidenciára, és ott mindenki kap élelmet, meg ruhát, meg védelmet, és mikor mindenki odaült a ház elé, akkor mondták, hogy legelőször a gyerekeket adják előre, hogy azok kapják meg a védelmet legelőször. Igen, és akkor utána, amikor a gyerekeket oda előre küldték, ott volt egy csomó békeőrés, és azok őrizték a gyerekeket, és akkor jött egy repülő, ami kapitóliumi repülő volt, és azért senki nem gondolt semmi rosszra, és akkor pedig leengedtek belőle ilyen kis ejtőernyőket, amivel az éhezők viadalára kapták a győztesek az zenivalót, meg a tucokat, amit a szponzorok küldtek. Az ajándékokat, igen. Igen, és akkor a gyerekek így mindenki felnyúlt a kis ejtőernyőket, hogy elkapják őket, és amikor leestek, felrobbant a fele, és akkor mindenki szinte meghalt, rengeteg gyerek, meg rengeteg ember is, és utána küldték a lázadók. Igen, a lázadók. Küldték a mentőseiket, hogy ottan próbáljanak meg embereket megmenteni, hogy akkor ezzel is mutassák a kapitóliumiaiknak. A kapitóliumiaknak. Igen. Az embereknek, hogy ők segíteni akarnak, és hogy ők a jók. És mikor a rengeteg... És Prim is ott volt köztük. Mint Sanitéz. Igen, és mikor mindenki ott volt már a gyerekeknél, és próbáltak volna megmenteni őket, akkor a másik fel a bombáknak felrobbant, és mindenki meghalt, aki ott volt,
Katniss-t is annyira összeégették, hogy tisztára új bőrt kellett neki tenni, legalábbis a könyvbe. A filmben ebből nem volt sok jelen, de a lényeg az, hogy Prim is meghalt, és ezeket a bombákat, amiket leküldtek, ezeket BT és Gale találták ki ketten. Igen, ők fejlesztették ki. Igen, és Coin elnök ezeket használta fel erre. Tehát a végén igaz kiderül, hogy Coin elnök semmivel sem jobb, mint Snow elnök. Hogy ugyanolyan hataloméhes, ugyanúgy nem válogat az eszközökben, hogy hatalomra jusson, Igen. ugyanúgy manipulálja az embereket. Ezekkel ugye az első rész szinte arról szól, hogy politikai beszédeket mondanak, hogy ilyen propaganda videókat vesznek fel, és hát azt látjuk, amit a mai világban látunk a Facebookon, meg össze-vissza a közösségi médiában, hogy az embereket manipulálják, és az átlagember gyakorlatilag nagyon keveset tud arról, hogy mi történik igazából, mert az átlagemberhez egy ilyen megszűrt és nagyon gondosan kiválogatott hírcsokor jut el, vagy a Snow elnök részéről, a Kapitólium részéről, amiben az ő igazukat hangoztatják, vagy Coin elnök részéről, ahol pedig a lázadókat buzdítják további lázadásra. A könyvben Katniss teljesen összeégett a robbanástól, és tisztára össze volt törve Prim halála miatt, és legszívesebben ő is meghalt volna. Már a könyvben úgy is volt, hogy nem is akart enni, vagy a tablettákat egyszer akarta bevenni, hogy az megölje őt, de azokat aztán... a fájdalomcsillapító tablettákat, amiket kapott a morflingot. És ami még nagyon érdekes, hogy ugye a könyvben hetekig tartott az, hogy ott volt fogva tartva, alig élt, és nem is volt kedve élni, és utána pedig ugye visszavitték a 12. körzetbe, Haymitch. Igen. Viszont a filmben ezt teljesen felgyorsították, és valahogy nem kapott elég hangsúlyt az, hogy mennyire gyászolja a hugát, aki az egész könyv sorozatnak, az egész történésnek a kiinduló pontja volt, mivel Prim volt az, akit először beválasztottak az éhezők viadalába, és ő helyette ment Katniss. Tehát ha Primet nem válasszák be, akkor ez az egész, ahogy a magyar népmesékben mondják, akkor az egész mese meg se történt volna, vagy hogy volt ez. Na mindegy. A lényeg az, hogy valahogy úgy éreztük, hogy a végén nem kapott elég szerepet az, hogy Primet mennyire gyászolja. Egyáltalán nem. És azt se láttuk, hogy ő annyira összetört, hogy meg akarja ölni magát konkrétan. Tehát annyit láttunk a filmben, mielőtt Snow kivégzéséhez indult, akkor Effie felöltöztette, és akkor egy ilyen pici tablettát betett a zsebébe Katniss. Azt a méreg tablettát, amire ha ráharap, meghal. Igen. Film végén ugye láttuk, mikor lelőtte Coint, hogy aztán mosolygott egyet, azt hiszem, és utána oda nyúlt a tablettáját, és aztán Peter kiütötte a kezéből. Ennyi volt az egész. Tehát a könyvben ez konkrétan el volt magyarázva, hogy ő annyira rosszul érzi magát, annyira egyedül érzi magát, hogy nem akar többet élni, és azért akarta megölni magát, meg ugye azt utána jött az, mikor be volt zárva, és akkor ott is megpróbálta volna ölni magát sokféleképpen. Igen. De ebből a filmben nem láttunk semmit. Na most érdekesség Tigrisről, ugye? Elkezdtük olvasni az előzménykötetet. Madarak és kígyók balladája, vagy mi? Éneke? Balladája. Ami konkrétan Snow elnökről szól. Hogy hogyan lett elnök, hogyan kezdődött neki a karrierje. Igen. És ott találkozunk Tigrissel, mivel ő Snow elnöknek igazából egy unokatestvére volt, egy nagyon közeli unokatestvére, aki együtt nőtt fel vele. Igen. A háború után. És a vicc az, hogy ebben a könyvben Snow nagyon is szimpatikus ember, és teljesen más ember, mint akivé lett végül. A filmekben, az Éhezők viadala, a trilógiában és a filmekben is nem egyértelműen rossz Snow elnök. Tehát valamilyen szinten meg lehet érteni az indokait, rájön az ember, hogy nem ő az egyetlen, aki rossz, ugye? Igen. Vagy lehet, hogy nem is ő a legrosszabb. Főleg a film végén, mikor mondja, hogy nem ő volt az, aki lebombázta a gyerekeket. Azt mondta, hogy neki nincs problémája azzal, hogy gyerekeket öljön, de nem szokott fecsérelni életeket. Elfecsérelni életeket potyára. És azt mondja, ezzel ő semmit nem nyert. Igen. Hogy azokat a gyerekeket megölték, ő semmit nem nyert. A könyvben még kitér arra is, hogy ha neki lett volna egy légpárnása, akkor azzal elmenekült volna. Igen. De ez nem az ő légpárnása volt. Igen, ez logikus is lett volna. Az előzmény könyvről pedig fogunk majd egy külön videót csinálni. Szerintem az megér egy külön mesét. Igen, ugye abból is lesz majd film, úgyhogy valószínűleg nem lesz még kint, mire mi befejezzük a könyvet,
De ha kijön az a film, és akkor arról is szerintem csinálunk egy videót. Azt is megnézzük mindenképpen. Szóval találkozhatok velünk a legközelebb, itt a Two Generations csatornáján, valószínűleg már jövőre. Addig is kívánunk mindenkinek kellemes szilvesztert, ne rúgjatok be nagyon, Nagyon. és boldog új évet, Boldog új évet. és tartsatok velünk legközelebb is. Kövessetek bennünket Instagramon, Twitteren, Buy Me a Cafén, És a lájkoljatok, többi. osszatok, kommentáljatok, és legyetek jók, üdv a családnak, puszi nektek, sziasztok! Sziasztok!